Sziasztok, itt Tibort! Hát a nagy dögöt le kellett adjam szervizre, éves szervizre, és cserébe kaptam őt. Ő egy 650-es Versys 70 pacival, 2018-as modell, túra enduro ő is, bár inkább ilyen sportosabbnak mondanám, elég vágás kinézete van neki. Faszán össze is van rakva, itt az oldali domokalak fémek, a többi javarészt az műanyag. Elég vadra sikeredett, furcsa helyre rakták rajta a kipufogót is. De a blokk alá közvetlen, úgyhogy hátul nincs is rajta semmi, csak a rendszámtábla meg az index. Hát felszereltségre egy ilyen alapkategóriának mondanám, koffereknek helye fönn van már hátul. Hát ugye a KTM-en én majd kicsit elkényelmesedtem a olajnyomásos kuplung és az elektromos gázkar mellett. Ő egy kicsit rángatózik nekem gázadásoknál. Valószínűleg ezért ezt kaptam, mert túra motorom van. Ezt hozta ki a szerencsekerék, bár szívesebben ültem volna egy Duke-ra, vagy valamilyen Husqvarnára, ami ott van. Most már idén a Husqvarnával is foglalkoznak. Mit tudok még mondani róla? Hát beszéljen magáért a motor. Többit csinálok egy kis szövegmentes, csak motorhang felvételt. Úgyhogy élvezétek!